1 évvel később megkaptam életem első főszerepét, amit még 1 évvel később meghívtak Hollywoodba, ahol nyertem, mint legjobb színésznő egy ottani magyar filmfesztiválon. Azóta is színésznőként dolgozom. Plakátokon, műsorokban, magazinokon szerepelek. Interjúkat adok. Hogyan olvastál világirodalmat, mint cigány? Barnán és temperamentumosan. Mit gondolnak erről a cigányok? Nem tudom, végigkérdezzük őket? Hogy éled a mindennapjaidat, mint cigány? Büdös vagyok, és lopom az ételt. Most is cigány szerepet játszik? Igen, mivel nem tudok mást, mert cigány vagyok. Nem lehet olyan nehéz, hisz magadat játszod. Jól értem, hogy most cigánydrogos kurváztál? Szeretnének meghívni a díjátadóra, hogy adjál díjat, de a szervezőlány nem mer felhívni, mert állítólag osztálytársad volt a gimnáziumba, és bántottak téged a cigányságod miatt. De azóta a rajongód. A rák egye ki a szemét. Volt, hogy megkülönböztettek? Nem. Soha.